Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, mi az, amiről nem beszél, vagy azért, mert nem akar, vagy mert nem tud, mert ő maga sem tudja, hogy mi történik vele. Ez a két kártya, az taró, két különböző taró, ez pedig egy szöveges, amiben arról beszélne, hogy mit mondana, ha mégis mondana. És három lapot kérek mindegyikből, ahogy szoktam, és megnézzük, hogy mi az, amit ő nem mond el, mi az, amit ez a személy nem mond el, miről nem beszél. Pedig jó volna, hogyha tudnánk, mi az, amiről nem beszél, mi történik vele, amiről és másikból is megnézzünk egyet, hármat igazából, hogy mi az, amiről nem beszél. És a harmadikból pedig azt nézzük meg, hogy mit mondana, ha közölne valamit, mi az, amit mondana. Mi az, amit mondana? No, hát megvan a 3x3 lap. Az elsőből kijött az érmék 10-ese, a kelyhák ásza és a kelyhák 4-ese, a másodikból a kelyhák apródja, botok lovagja és a kardok királynője. Nekem, amikor itt most raktam ki, az jött elsőként át, hogy olyan, mintha ő egy családi energiának a megújításán dolgozna, vagy legalábbis úgy gondolja, hogy nem is igazából gondolja, úgy érzékeli, hogy itt valami érzelmi megújulásról lehet szó, viszont mint hogyha azt kínálná neki az élet, hogy újuljon már meg érzelmileg, és bizony ő valószínűleg a családdal vagy az anyagiakkal kapcsolatosan gondolja ezt a megújulást, mert nagyon sokszor vagyunk úgy, hogy történik velünk valami, és teljesen másképp értelmezzük a történéseket, mint ahogy az utólag kiderül, hogy az akart lenni, az ajánlat az égiek részéről, márpedig itt egy nagyon érzelmes ajánlatról van szó, hiszen az érzelmet jelképező folyadékvíz, az túlcsordul ezen a kelyhen, és ez, mondom, lehet az ő esetében az is, hogy ő a családjával kapcsolatosan szeretne egy ilyen érzelmi megújulást, de olyan, minthogyha itt, és nem is biztos, hogy ő az, aki elutasítja. Lehet, hogy az ő érzelmi megújítását utasítják el, és hogy ezen van, vagy ezt éli ő meg. Ez hétköznapi dolgokra lefordítva, ez jelentett az, hogy valaki mondjuk elérkezett életének mondjuk a 45-50 környéki időszakába, amikor már kényszerít bennünket a sors, az égi energiák, hogy nézzünk szembe az életünkkel, nézzünk szembe, hogy mit tettünk eddig, és nézzünk szembe azzal, hogy kinek milyen fájdalmat, kárt okoztunk, kivel hogyan viselkedtünk, és az egy dolog, hogy mi a saját viselkedésünket értelmezzük, de a másik hogyan fogadta a mi viselkedésünket, és amikor elérjük ezt a 45-50 környéki időszakot, nagyon sok különböző energiával jön a sors, és próbál rávenni bennünket, hogy na akkor tessék már, nézd már meg, hogy kvázi milyen bunkók voltunk,
XY-nal, pedig mi ott nem azt érzékeltük, de ő úgy, a másik személy úgy élte meg. És bizony olyan, mintha ennek a személynek most egy ilyen időszaka lenne. Nem biztos, hogy ő ennek ezzel tisztában van, hogy ezért kapja itt az érzelmi, vagyis ezért kapja itt ezt a lehetőséget, vagy ezért akarja ő ezt az érzelmi kelyhet a családjának odaadni, mert hogy közben rájött, hogy mondjuk ő nem túl kellemesen viselkedett a családjával, például aki függőségekbe menekült, vagy nem volt elérhető a család számára, vagy azért, mert állandóan dolgozott és a munkába menekült, csak hogy ne kelljen neki érzelmileg megnyílnia, és most így mondom, így a 45-50 környékén, de már előbb is vannak erre. Tehát már a 35. életévtől kezdve, de igazából a 30-tól, csak ott még olyan nagyon halvány, nagyon lágy késztetések vannak, a 35-nél már mondjuk egy kicsit láthatóbb szálakkal jönnek ezek az energiák, a 40-42 életévnél még erősebb lesz, de a 45-50-nél ott meg már egészen kivehető és hát szinte alig visszautasítható energiákkal jelentkeznek az égi erők, hogy most már ideje szembenézni, hogy mit tettél, és olyan, mintha ő erre ráébredt volna, hogy húha, hát ő nem volt elérhető a családja számára, és minthogyha ő most próbálna lépéseket tenni, abba az irányba, hogy újítsuk már meg ezt a kapcsolatot közöttünk. Igen ám, de a család közben mondjuk esetleg, vagy valaki, akivel szemben ezt a megújulást ő meg akarja élni, valaki azt mondja, hogy köszi, sok lehetőséged volt, de én már nem akarok ebből semmit sem. És most ő ezt éli meg, hogy ezt tapasztalja. Nekem itt a felső sor mindig a földi síkot jelenti, abban úgy látom, hogy itt történnek a földi megtapasztalások, és itt valaki azt mondja neki, hogy köszi, ebből már nem kérek többet, már volt 3, a 4. már igazából nem kell, már nem próbálnám meg, de lehet, hogy volt már 3 megújulási kísérlet is az életükben, vagy a kapcsolatukban, de egy sem jött össze, mert mindig csak ígéret maradt az ígéret, és a 4. már ez a másik személy nem szeretné megkockáztatni, mert az már számára is túlságosan fájdalmas lenne, és most ez a személy valami ilyesmit él meg a másik oldalon. És itt a középső sorban pedig kijött a kelyhek apródja, a botok lovagja és a kardok királynője, és mint mondtam, itt energiában szoktam ezt így érzékelni, hogy itt ugyanennek a vetülete, csak energetikai szinten, amikor ő a kelyhek apródjaként felismeri az ő érzelemkezdeményeit, felismeri azt, hogy ő neki oda szüksége lenne rájuk, és itt még mindig az ő szüksége lenne rájuk, és hogy jó lenne, hogyha itt velük kapcsolatban, vagy vele kapcsolatban tudnánk valamit csinálni, és jön a botok lovagja, aki meg ilyen nagyon nagy lendülettel nekiáll, és akkor elkezdi fölajánlani az ő érzelmeit, de leginkább csak olyan botok szintjén, ami csak látvány, amit mivel ő nem nagyon tud érzelmileg megnyilvánulni, hiszen csak egy apró energiában van, ezért ő csak látvány szinten tud megmutatkozni. Ugye a kelyhek lovagja az, aki nagyon tud udvarolni, aki el tudja varázsolni a másik szemét, de ő az, aki miután elvarázsolta és megkapta, ő el is megy. Ugyanilyen a botok lovagja is, hogy jön, ígér fűt, fát,
nagyon szenvedélyes, nagyon tüzes, nagyon tudja, mit akar, nagyon lehengerlő tud lenni, és a másik személy, ha nincs tisztában azzal, hogy bizony vannak ilyen típusú emberek is, akkor nagyon könnyen áldozatul tud esni, és utána várja, hogy ez a személy mondjuk egy megbízható királlyá változzon, aki stabilan ott van és stabilan cselekszik, de nem, ő csak egy lovag. Ő nem fog pillanatnyilag legalábbis, nem azt mutatják, hogy királlyá fog válni, hanem ő jött, látott, győzött. Tehát ő az a típusú személy, aki megpróbál úgy csinálni, és hogyha nem jön össze, akkor adjő, mentem is. Tehát ő is, ez a jövök, csinálom, aztán befejeztem, vagy nem történik meg az, amire vágyok, azt akkor el is mentem. Szóval le is lép az illető, tehát ez a botok lovagja, és nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy aki megelégszik egy botok lovagjával, azzal sincsen semmi baj, csak tudjuk, hogy akkor mi megelégszünk vele, és ne akarjunk tőle többet. Ellenben itt azt mutatják a lapok, hogy ez, aki itt visszautasítja ezt az energiát, amit itt botok lovagjaként hoz, ez a személy, ő viszont nagyon is sokszor megsérült már érzelmileg. Ő már nagyon is tudja, hogy mi az a fájdalom, nagyon is tudja azt, hogy ő nem akarja az érzelmeit akárkinek megmutatni, kitárni a szívét, és állandó készenlétben van arra, hogy aki ilyen botok lovagja módon közeledik felé, azt ő lekaszabolja és visszaküldje oda, ahonnan jött. Hát körülbelül ez ennek az energetikai megközelítése, amit itt látunk, hogy a kelyhek négyesével, hogy ő nem akarja elfogadni érzelmileg, mert már ő annyiszor megsértült, vagy megbántották, már annyiszor sérült, annyiszor próbálja kimagyarázni magának, hogy miért viselkedett úgy a másik, de rá kellett jönnie, hogy egész egyszerűen csak átverték őt, mert túl naív volt, mert túlságosan akart hinni, mert túlságosan azt hitte, hogy létezik az az álomvilág, amit ő magának elképzelt, és amikor erre ráébred az ember, lánya, fia, teljesen mindegy, hogy ki az, akkor arra is rádöbben, hogy tulajdonképpen az ő elvárásaival vannak a problémák, nem az, hogy a másik nem azt hozza, amit én akarok, hanem én vetítek rá egy olyan tulajdonságsort, amivel ő nem is rendelkezik, csak én, vagy például nagyon gyakran megesik ilyen esetben, mint amiben ez a kardok királynője is volt, hogy jön egy ilyen botok lovagja, és ő a nagy hív hevében, vagy a nagy lendület hevében mond egy olyat, hogy majd mi hogyan fogunk majd csinálni ezt meg azt, és ez a kedves kis naív kardok királynője, aki még akkor nagyon kislány volt, el is hitte neki, és várta, hogy mikor történik, és nem történt meg. És amikor nem történt meg sokadjára, akkor pedig őrült nagy csalódásnak érte meg az egészet, és úgy döntött, hogy akkor ő bezárja a szívét, és ő nem érez. És ez az elutasítás, ez az érzelmi elutasítás is abból, vagyis hát azzal van összefüggésben, ennek a kardok királynőjének a gyermekcipő változata, hogy elutasítok mindenféle érzelmet, hagyjanak engem békén, én nem akarok érezni már, engem bántottak eleget, miért akar engem így újra bántani valaki? No hát érzelmileg ezt éli meg, és ez az energia üt vissza ennek a kardok vagy botok lovagjának, ennek a személynek tulajdonképpen, aki
szeretné megújítani az életét, de nagyon kezdetleges módon, nagyon oda nem illő módon, és csodálkozik, hogy amikor ő adja az ő megítélése szerint a szívét, a lelkét, akkor a fogadó fél azt mondja, hogy köszi, már téged nem. És ennek a feldolgozásával van most éppen elfoglalva, ennek az energiának a megélésével és feldolgozásával, hogy egyszerűen azt mondták neki, hogy nem. Na de hát miért nem? Hát ő most már megértette, hogy ő rosszul viselkedett. Hát most akkor miért nem akarják elfogadni, hogy ő jönni akar? Ő már látja, hogy rosszul viselkedett. Azért, mert közben a másiknál betert a pohár, 3 is, és már nem akarja a 4. is megpróbálni. És amikor egy ilyen régóta nehezen működő párkapcsolatról beszélünk, akkor már általában ez van a háttérben, és akik végül elválnak, akkor ők ezt hivatalosan is megteszik, hogy köszi, már nem akarom még egyszer is megpróbálni. És tulajdonképpen ebből csak mind a két fél tud tanulni, ha ügyesen játsza meg ezt az energiát, mert erre a pofonra ennek a lovagnak nagy szüksége van. Nagy szüksége van arra, hogy egy ilyen kardok királynője minősége találja szembe magát, és azt mondja neki valaki, hogy bocsi, de ezt ne. Ez ide nem való, nekem nem való. És ő most ilyennel találkozik, vagy ilyen energiájával találja szembe magát, ami őt aztán majd tényleg egy magasabb szintre fogja emelni. Ezzel a résszel nem biztos, hogy tudatában ennek a résznek, ennek az energetikának nem biztos, hogy tudatában van. Itt, amit mondtam, lehetséges, hogy ezzel igen, hogy ő valaki felé nyitni szeretne, és az a valaki meg nem fogadja el az ő ajánlatát, de ez a kettő összefügg, csak más módon nyilvánul meg, illetve más síkon valósulnak meg, az egyik energetikailag, a másik meg fizikai cselekvések szintjén, és ő most az a személy, akire gondoltatok, ő egy ilyen szituációban van, tehát ő most az élettől ilyen jellegű pofont kap, és erről nem is tud, de szerintem nem is nagyon akar beszélni, mert hogyha majd erre később akár szóba kerül, akkor sem biztos, hogy fog róla beszélni, hiszen ez nem egy dicső történet, ez nem a dicsekvésre okot adó mese, amit ő győztesként, ahol az a terület, amit ő győztesként hagyhat el, úgyhogy erről nem nagyon fog beszélni, de ő most ilyesmit élhet meg, és mint mondtam, mindenkinek szüksége van erre, hogy így ilyennel szembesüljön. És akkor most következik az a 3, hogy azért mit mondana mégis, hogyha így beszélne róla. Úgyhogy meg is nézzük azt, hogy mit mond az első kártya. Hát az elsőben a régi mintát veszi elő, azt mondja, hogy ez csak szex és rock and roll, tehát hogy itt nincs itt semmi látnivaló, itt megtörténtek a dolgok is, és szuper jó volt, csak lépjünk tovább. És aztán a másodikat nézzük meg, hogy az miről beszél. A második viszont már egy kicsit más hangnemű, mert itt minthogyha már ez a pofon kezdeni megmutatni benne a hatását, mert azt mondja, hogy minden velünk kezdődött, és velünk végződik, vagy veled és velem. Úgyhogy itt lehetséges, hogy akár te is lehetél az, aki így leckét adtál neki, vagy rámutattál az ő gyengeségére. Lehet, hogy nem ellened követte el ezeket a dolgokat, amire ő ráébredt, de lehet, hogy te ébresztetted rá, és akkor pont ezért mondja, hogy veled kezdődik minden, és veled is ér véget. És a harmadik lapnál pedig
arról azt mondja, hogy egy pillanat alatt, a kettőtök kapcsolódásából pillanat alatt egy végzetes vonzerő alakult ki, vagy ha van neki egy másik személy, akkor itt a másodikat és a harmadikat úgy is lehet értelmezni, hogyha ő neki valaki más jött a képbe, hogy veled kezdődött mindent, és akkor itt van a vége közted és köztem, és itt a magyarázat rá, hogy azért, mert ez egy pillanat alatt egy olyan kapcsolódás jött az életébe, ami egy pillanat alatt ilyen végzetesnek, sorszerűnek érzett, és akkor ezt így éli meg. Viszont, hogyha erről van szó, akkor is, vagy akkor talán pontosan azért küzd annyira, így a kelyhek ászával, mert elutasítja ez a másik személy, akkor viszont ezt kell neki megélnie, hogy valaki mástól kapja meg a te pofonodat, hogyha te veled ilyen módon bánt el, akkor ő ezt mástól megkapja. Kérlek, ne nevezd most karmának, mert ez nem az. Vagyis illetve az, de nem úgy, ahogyan ezt így a hétköznapban elgondoljuk. Tehát, hogy így meg kell neki kapnia valamiképpen, és ez a hatásnak a kiegyenlítődése, tehát ez a kiegyenlítődésnek az energiájáról van itt szó, tehát amit ő okoz neked, azt ő visszakapja máshonnan tulajdonképpen. Úgyhogy ez az, amit őróla lehet tudni. Ez most nagyon érdekes lett itt a vége, mert a szöveges lapok két különböző verziót is vetítenek előre, de tulajdonképpen illeszkedik a felső részhez, mert én ott csak az egyik verziót mondtam el, de lehet, hogy aki őt visszautasítja, az egy valaki másik személy, és akkor ő rakja helyére ezt az illetőt, és nem neked kell ezt megtenni, ami alapvetően nem baj, mert hogy nem nekünk kell bosszút állni, nem nekünk kell revansot venni, nem nekünk kell visszavágni a másiknak, ez nem a mi dolgunk. Ez nagyon jó lenne, hogyha tudatosulna bennünk, hogy bármennyire is ezt éreznénk, ez nem a mi dolgunk, ezt majd elrendezik az égi energiák sokkal ügyesebben, hatékonyabban és jobban, mint mi tudnánk. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek, és kíváncsian várom, ha megírjátok kommentbe, hogy esetleg A vagy B verzióként, tehát hogy ti lettetek-e elhagyva, vagy ti lettetek az, vagy ti voltatok az, aki azt mondtátok neki, hogy most már elég. Kíváncsian várom, hogyha ezt megírjátok. Köszönöm, mint mondtam, a kommenteket, mindenféle interakciót. Az első kommentbe beteszem a lehetőséget arra, hogy egyéni vagy személyesbe megkeressetek, ott az e-mail címet, és még egy másik lehetőséget, hogyha tetszenek a videók, akkor tudjátok támogatni a csatornát, akár egy kis összegű adománnyal is. Erre is lehetőség van, de hogyha itt vagytok csak simán, és ezzel töltitek az időtöket, ezt is hálásan köszönöm, és köszönöm a feliratkozást is. Úgyhogy ameddig nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!